Bonjour chers amis, j'espère que vous allez bien. Jó napot, kedves barátaim, remélem, hogy jól vannak, ez már is az 5. lecke, ez még mindig a kezdők tanfolyama, és ma ezzel a leckével megtanuljuk a különböző testrészek megnevezését, franciául mondva les parties du corps, a testrészek, a különböző testrészek. Remélem, hogy már is látjátok, hogy kezd a francia tudásotok fejlődni, hogy már kezd meglenni itt egy jó kis alap, aminek remélem, hogy nagyon örültök. És örülnek. Sosem tudom, hogy most tegezzelek benneteket, vagy magázzalak benneteket, mindegy. Az a lényeg, hogy jó legyen a hangulat, és el is kezdjük rögtön az 5. leckét. Na, itt van egy nagyon szép hölgy, és nagyon szép haja van, és a hajat úgy mondjuk, hogy les cheveux, ez többes számban van, persze, mivel több haj van, les cheveux, magyarul így írjuk le, itt van pontosan, és magyarul úgy mondjuk, hogy a haj. Ez sokszor meg kell figyelni, hogy amit mi franciául többes számba mondunk, magyarul inkább egyes számba mondják, a haj, nem azt mondjuk, hogy a hajak, a haj, de mi franciául mondjuk, hogy les cheveux. Már is menjünk tovább, mint találjuk a hajat, hát jól esetben a fejünkön, la tête, a fej, la tête. Haladunk tovább, le visage, az arc. Idáig szerintem semmi nehézség, nagyon egyszerű szavak ezek, le visage, az arc. Les sourcils, a szemöldök. Itt is tudni kell, hogy mint sokszor franciául, másképpen írjuk le, mint hogy kiejtjük. Például nem úgy mondjuk, hogy les sourcils, bár van, aki így mondja, de ez nem helyes kifejezés. A helyes kifejezés les sourcils. Hogyha magyar akcentusunk van, a szemöldök. Próbáljátok egy kicsit, most már a R betűt ne ilyen erősen mondani, hanem mint mi, R. A torokból jön nekünk ez, a torokból, úgyhogy én is, mikor még fiatalabb voltam, kicsit így beszéltem, mert a R betűt megtanulni nem mindig olyan egyszerű nekünk, franciáknak vagy belgáknak, úgyhogy R vagy R, ez nem pontosan ugyanaz. Les cils, itt kimondjuk az L betűt, les cils, a szempillák. Les cils. Les yeux, a szemek. Les yeux. Les oreilles, a fülek. Les oreilles. Itt már egy szép fiatal ember van, és itt vannak a fülei, les oreilles. Jól esetben mindenkinek van orra is, mi azt úgy mondjuk, hogy le nez. Le nez, az orr. Le nez. Nem tudom, hogy vagytok vele, de én szerintem ezek nagyon egyszerű szavak, ezeket nagyon könnyű lesz bemagolni, megtanulni. Le nez, az orr. La bouche. Na, hogyha a 90-es években voltatok tinédzserek, akkor la bouche, ez biztos jelent nektek valamit, mert volt egy együttes, aki nagyon jó ezt a Euro Dance musicet játszotta, azoknak az volt a nevük, hogy la bouche, és hát a la bouche, az a száj. La bouche, a száj. Ez is nagyon egyszerű. Le cou, a nyak. Le cou. Nagyon könnyű. Mint egy gyerek ismerősön mondaná, ez baby könnyű, úgyhogy ezzel tényleg semmi gond. Les épaules. Ezek itt vannak a hölgynél. Les épaules, a vállak. Les épaules.
Na, mint látjátok, a le és épaule, így írjuk, le épaule, de hogy szebb legyen a hangzás, csináljuk azt, amit a liaisonnak hívunk franciául, majd ezeket is majd sokkal később majd megtanuljuk. Ezek az összekötések, összekötő szavak, így tudom kifejezni magyarul, hogy szebb legyen a hangzás. Mert ha úgy mondjuk, hogy le épaule, valami hiányzik, nem szép. Les épaules, ez már sokkal szebben hangzik, és így csináljuk ezt a liaisont, ezt, hogy összekötjük az S-et a E-vel, és hát itt fura módon ez szinte egy Z-t ad nekünk franciául, és úgy mondjuk ki, hogy les épaules. A vállak. Folytatjuk. Les bras. Les bras. A karok. Les bras. Les bras. Mindig kimondjam magyar akcentussal is, hogy jobban a fületekbe másszon. Les mains. Les mains. A kezek. Les mains. Ezt már tudjátok. Un. Ezeket meg kell tanulni franciául. Kezdőknek elfogadom, hogy úgy mondják, hogy les mains, de kicsit később próbáljátok kimondani tényleg szépen franciául helyesen, les mains, a kezek. Ha minden igaz, akkor 10 van belőle, les doigts, les doigts, az ujjak. Les doigts, az ujjak. Egyeseknek kicsi, másoknak nagy, le ventre, le ventre, a has. Le ventre, le ventre, a has. Les jambes, les jambes, a lábak. Les jambes, les jambes, a lábak. Itt kicsit húzzuk ezt a an hangzás, les jambes, les jambes. Ez a helyes kifejezés. Les genoux, a térdek. Les genoux, a térdek. Les chevilles, a bokák. Les chevilles, a bokák. És akkor a láb, de itt a lábfejről beszélünk, a lábfejekről, les pieds. Les pieds. Mert magyarul mondjuk lábfej, láb, de franciául különbség van itt a les jambes és a les pieds között, mert a jambe azok a hosszú végtagok, ha mondhatom, és a láb, hát az a lábfej. Na, akkor ezzel meg is vagyunk. Nézzünk néhány mondatot, quelques phrases. Ma femme a les cheveux roux. Ma femme a les cheveux roux. A feleségemnek vörös haja van. Ma femme a les cheveux roux. Mon fils a les yeux bleus. Mon fils a les yeux bleus. A fiamnak kék szeme van. Mon fils a les yeux bleus. Folytatjuk. Cet homme a un grand nez. Cet homme a un grand nez. Annak az embernek nagy orra van. Annak a férfinak nagy orra van. Cet homme a un grand nez. Marc a de grandes mains. Marc a de grandes mains. Marknak nagy keze van. Marc a de grandes mains. Mint már mondtam, itt les mains, mivel S betű van, ez többes számban van, mert mi általában így mondjuk franciául. Magyarul jobban hangzik, ha azt mondom, hogy Marknak nagy keze van, mint ha azt írtam volna, hogy Marknak nagy kezei vannak. Ez is egy kis különbség a két nyelv között. Nathalie a mal aux pieds. Nathalie a mal aux pieds. Nathalie-nak fáj a lába.
Nathalie a mal aux pieds. És már is itt az utolsó mondat. Il a un gros ventre. Il a un gros ventre. Il a un gros ventre. Nagy hasa van. Itt férfiról van szó, mert azt írom itt, hogy il. Ez egy article, majd ezeket meg fogjuk tanulni egy jövendőbeli leckében. Ha azt írnám, ha egy nőről szeretnék beszélni, egy hölgyről, akkor azt írnám, hogy elle. Dupla L-E, az a L, elle a un gros ventre. Ez a miti ők, meg stb. Magyarul. Én, miti ő, stb. És itt, mivel il-ről van szó, hát tudjuk, hogy egy férfi, akkor akiről beszélünk. Il a un gros ventre. Il a un gros ventre. Nagy hasa van. Na, elérkeztünk a lecke végére. On se retrouve la prochaine fois. Étudiez bien. On se retrouve la prochaine fois. Étudiez bien. Hamarosan találkozunk. Tanuljatok jól, és ne feledjétek átnézni az előző leckéket is. Sziasztok!